szerintem a chart olvasással most aktuális időszak, illetve a bitcoin dominancia vizsgálatával, hogyha a bitcoin lehet, hogy 72.000-73 ezerig elmegy, akkor mivel az egy olyan szint, amit ugye kidobott itt nekünk a Fibó, akár ott jöhet egy korrekció, és lehet, hogy ott tudna létrejönni, hogy a bitcoinnak a dominanciája elkezd csökkenni, mert jön egy kis realizálás, és akkor az altcoinokban jön egy lendület. Tehát aki kriptóban gondolkozik, én ezeket az együttállásokat figyelgetem most, és döntöm el, hogy miben kereskedjek. Most múltkor említettem nektek a Solánát, a KuCoin tőzsdén lehet a Solana-val kereskedni, a triplájával. Azt mondja, hogy itt elkezdtem, itt elindultam ezzel a triplával. Itt. Tehát a Solana árfolyam grafikonját vizsgálva, egyébként a triplájában itt indítottam el egy longot, ott vártam egy szintet, mindjárt megnézzük a Solánát, és most ugye figyelem, hogy mit csinál, hogy visszajön a sáv alá, tehát most azért nyilvánvalóan a pozíciót beteszem break-evenbe, tehát már új csúcsra mentünk, itt ennél indultam, és mivel ez tripla, és szerintem egy nagyon alulértékelt dolog, nézzük, ez több mint 30% emelkedést levágott itt 3-4 nap alatt, és hogyha beírjuk, hogy Solana, akkor ugye itt is azt lehet látni, nézzük, hogy olyan szépen kitörtünk, ezt a pullbacket indítottam gyakorlatilag el, abból kiindulva, amit mondtam, hogy a Solana a bitcoin után szokott menni, és a bitcoin ugye ki tudott törni fölfelé, és akkor nem a bitcoinra nem a bitcoinból vásároltam már triplát, hanem a Solánából vettem triplát, és ezzel mindjárt itt egy pár nap alatt egy 30%-ot gyakorlatilag, nem azt mondom, hogy megfogtam, mert jelen pillanatban ennyi lebegő profit van, ki tudom venni a kockázatot, hát azért most itt figyelem, hogy mi fog történni, hogyha tényleg lesz egy ilyen 72 000-es bitcoin ár, akkor én azt gondolom, hogy a Solana el tud jutni egy ilyen 180-as szintre, akkor itt azért ez a 3 L-es long pozíció egy ilyen 60-100%-os emelkedést le tud adni. Tehát nem véletlen mondom azt, hogy nézzétek meg néhány tőzsdén, akár a Bybiten, vagy a KuCoin tőzsdén tudtok venni triplákat, és ezzel tökéletesen lehet kereskedni, az nagyon likvidek, tehát abszolút megfelelő termék. Na, hát remélem mondtam olyan infokat, akár a Kameleon stratégiával kapcsolatban ma, ami miatt úgy érzed, hogy érdemes volt a mai napon részt venni. Továbbra is várom a kérdéseket irodakukacprofit.hu-ra Kameleonnal kapcsolatban, és jövő héten innen fogjuk folytatni. Jövő héten iskolai szünet lesz, ugye őszi szünet lesz. Nálunk most van ezen a héten, tehát én jövő héten úgymond teljesen ráérek, tehát kedden jövő héten találkozunk. Addig, aki kereskedik, sok sikert. Ha kérdésed van, irodakukacprofit.hu-n várom. Sziasztok!